so many pieces all back together now. What's your vision? Na sziasztok, én Pigman vagyok, és ebben a videóban a Next Card Game nevezetű játékot szeretném bemutatni. Na hát, kezdjünk is bele, itt vagyunk a úgymond menüben, mert nincs a játéknak más menüje. Itt van ez a két autó, van ez a alap gyors autó, itt a garázs, a menü, az eszköz a menü, itt vagyunk a menübe, az eszköz. Itt vannak a szerelősök, az információk, minden. Itt vannak az autók, majd időnként az autók azok gyűlni fognak. Itt van ez a két autó, ez a gyors, ez a Class 2-es, 196-tal tud menni a maximum, 0-ról 100-ra 7,7 másodperc alatt gyorsul fel, 300 HP-ja van, ez jó roncs derbire, és 1515 kg-os. Van ez a kisebb fajta autó, mindjárt be is töltődik. Igaz ez? Igaz, a Class 1-es, a top speedja az 181 km/h, 0-ról 100-ra 8,3 másodperc alatt gyorsul fel, 155 HP-ja van, és 750 kg. Én most ezzel a kicsikével fogok menni. Ezzel. Mindjárt be is töltődik. Go Rage, menjünk Roncs Derbyt. 12 autóval, itt a váltás az automatikus vagy manuális. Én automatikusra teszem, itt ez mindenki lehet offolva. Na, Go Rage, töltsük is be. Amúgy ilyen a játéknak a grafikája és a törés modelljei, nagyon jó a játéknak a törés modelljei, és hát igen, jó a töltőképernyő is. Na, mindjárt menjünk. Töltődj. Töltődjél. Na, betöltődsz-e? Jaj. Na, be is töltődött. Itt mutassa a pályát, ilyenkor nyomunk egy entert, és már kezdődik is. 3, 2, 1, és kezdődik. A jobb alsó sarokban mutassa, hogy mennyivel menjünk. Igen. A bal alsó sarokban mutassa, hogy mennyire sérült az autónk, lássatok, jobb első, bal első, minden jó. Akkor bal felső sarokban mutassa, hogy hány embert üttünk ki a ringből. Na, menj. Hú, nem tudtam egyet se. De rossz. Lássatok, ilyen a fizikája a játéknak, eléggé jó. És a jobb felső sarokban pedig mutassa, hogy hányan vagyunk még a versenyben. Valaki kéne üssek egy embert. Lehet, hogy kicsit laggolni fog a videó, mert felvételkor kicsit laggósabb, de semmi gond. Na gyorsan. Oda neki el! Azt a helyen leüttem az egyiknek az órát. Jaj, na! Már piros hátul. Na mi van? Na miért forog így ennyire? Drift. Menjünk. Neki. Már csak 9-en vagyunk, és az jól fellökött. Van egy kicsi lag. Azt jól elkaptam. Piros... Kéket! Azt a hé, nem tudtam megütni. Na, hol van még egy ember? Ez a fekete is kiütődött már. De rossz. Már csak 5-en vagyunk a játékban.
És annyira össze vannak törve a kocsik és a roncskocsik és a rendes még járó kocsik, hogy alig lehet megkülönböztetni a kettőt. Hoppá! Azt a hely nem tudtam el megütetni. Egy kicsikét sem. Lehet, hogy túl halkan beszélgetek. Direkt levettem a játéknak a hangerejét, hogy halljatok engemet. Lehet, hogy túl levettem, nem baj. Hú, te. Ó, na. Ez az! Na ezt lehet, hogy megütettem. Ezt lehet, hogy megütettem. Jó forgás. Na. Kiütnek. Ha kiütnek, vége lesz a videónak, ezt nem akarjuk. Mert még ez a játék nagyon jó. Hoppá! Azt a hép! Na, ezt egymásnak mentünk jól. Na, az elszöktetett. Így ne. Azaz! Na, nem tudja egyik az egyik mást kiütni. Az egyik mi? Azt a sárgát, azt a nagyot kiütték. Ezek mind botok, ezek nem rendes emberek. Nem multiplayeres, hanem botos. Úgyhogy elég könnyű lenne, de mégsem. Mégsem az. Na, ne félj. Ez... Az! Na, ezt jó neki menteni. Ezek a kicsi kocsik, ezek nagyon bírják. Kuminak belé. Na, ne félj, ma a fekete is az előnk. Már írja is fenn, hogy elő is meg vagyunk sérülve, de nem baj. Mi azért még nyomjuk. És neki megyünk a falnak, lássatok, ne összetörik, ne. Úgyhogy nagyon jó a játék. 1v1! Na, most már csak egyen vagyunk. Na, lássuk, ki győz. Azt a hé! Azt a hé! Már csak az közepünk van, ami tartsa. Na, ezt neki kéne menjek teljes erőmből. Hova lett el? Elment. És megnyertem? És megnyertem, azaz! Na jó, akkor ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, én Pigman voltam, sziasztok!